Rendeltem egy jó erős cuccot, hallod-e? Aha, ez jó lehet. Rendeltem. Kimegyünk az útra, megnézzük, mert azt mondták, hogy már mindjárt ide ér. Még egy kicsit levegőzünk. Nézzünk ki az útra. Jó. Utána. Mikor már itt is van. Itt is van. Na, gyerünk le gyorsan. Gyorsan ne. Itt hozták a cuccot. Jó napot! Üdvözlöm, jó helyre jöttem. Igen. Hol parkolhatok? Itt jó lesz, itt jó lesz. Rendben, ide kérnék egy aláírást. Kész. Rendben, rátalassak az ajtóra? Igen. De ne annak, ott a kocsi van, annak ne. Bepakoljuk a... Melyiknek? Ennek helytenne. Rendben. Remélem, hogy maga a gangster szállító. Hát persze, most írta alá a papírt. Na jó van, akkor én még mászunk. Nyissa ki a csomagtartót. Pakold, pakold! Itt van, 300 tonnányi. Bakker. Egy pár bolszán behoztunk, látom. Várjál még. Mi pakolunk. És mire elszívjuk mindet, az azért kemény lesz. Ez egy jó kemény cuccok leszek. Ennek tudod mi a neve? Ez kain, nem? Kokain, szteroid, és már nem tudom, furcsa neve van. Exodin vagy oxi vagy valami. Ez kain. Azaz, exkalin. Na már mindjárt elfog, már csak 4 csomag van. Ja. Még 3 van. Hozd be. Ott van mind a 3 egyszerre. Na, Ez meg is volna. meg vagyunk. Mehet. Viszlát! Viszlát. Mehet. Fajtottam. Hagyjuk azt a sört. Ennek vettem. Jó dolgot hoztunk, mi? Vége, ma itt vannak a tesók. Hé, erre gyertek! Ugráltuk fel. Csia! Csősz! Csia! Csá, haver, adj egy pacsit. Csia, Johnny! Na, mutasd, minek akartátok, hogy eljöjjünk? Mit akartatok mutatni? Nézzétek meg ezt, mit rendeltem én! Nézzétek a Ó, szépségeket! de jó! Az vége. Mi az ez? Kell sör? Inkább ebből tolnák egy kicsit. De jó, megyél. Én hagyom estére a házi bulira. Este lesz buli, nem jönnétek el? Hát, lehet. Menjünk be a házba, megkívánjuk egy kis sört. Jó, erre gyerünk, ne, ho-ho. Erre gyerünk. Erre is lehet menni, itt kiütöm, tudjátok azt a falat. Ja, ki? Mondtátok, hogy Zavazzal itt ez a fal. Melyik ládában? Mi? A sör melyik ládában van? Ez az asztalon van. Ez az asztalon van. Ott ne bent. Ott ne. Ott van. Ennek az a neve, hogy Bear. Kérlek, csak vedd el az asztalról. Én itt megvárlak. Ja, de szétnézzék még a jointok közt. Csúj! Robi! Úgy, de szépek ezek a jointok. Hú, Robi, én már mindjárt belőlök.
Mégse kell a sör. Mégse. Nox, hallod Nox? Itt vagy még? Nem. Nox, Igen. el kéne vinni engem Los Santosba. Megoldható. Nem jöttök el Los Santosba? Hallottam ott arról a helyről, hogy Grove Street. Még maradnák. Én el is lesz, hogy kell. Azt mondják, hogy ott van sok minden. Van egy raktár, az az enyém. Megmutatom. Na nincs annyi droguk, mint nekünk. Juhu. Hát igen, de ott tárcáikat vagyunk. Hú, erős ez a sör. Tényleg nem kértek belőle? Nem kérem. Te se, Robi? Nem jöttök ki az udvarra? Hát mehetünk. Elígy, Robi. Cigitek nincs. Cigitek van. Johnson van cigit. Nekem nincs. De jó az a levegő. Szerintem is. De ez furcsa most. Furcsa, nincsen az a nagy csendesség. Ez nekem nagyon furcsa. Ja, Igaz-e? Se kocsik, se repülők, semmi. mint ha hiányozna valaki. Meg igen, hiányzik valaki. Nox. Nox! Ő hiányzik, Nox, hiány. Hol van? Várj, felhívom, mindjárt jövök. Jó, igen, hívd fel. Hé, te, Robi! Nem láttál semmi különöset, mikor jöttél? Nem hallottam. Nem. Felhívtam. Mit mondott? Grove lazul. Hol balazul? Grove. Engem még nem vitt volna el a csicska. Hát ja. Robi? Tényleg nem vettél semmi különöset észre az úton, amikor jöttél? Ja, de észrevettem valami. Mit? Hát láttam ott egy valaki ült egy kocsiba. És milyen kocsiba? Valami